Mondhatjátok nekem, hogy az élet jó tanár, csak annak, kinek az esze nem az iskola mellé jár. De róla annyit én is megtanultam már, hogy csupa búcsúzásból, s találkozásból áll. Ne felejts, de nem neked, mert te felejts el, felejts el. Ha csalva a szívedben másnak kell, de a függő, de a tapsot ne várd, véget ért komédiát. Felejts el, felejts el. Hogyha csalva a szívedben csak annak, kinek az esze nem az iskola mellé jár. Róla annyit mégis megtanultam már, hogy csupa búcsúzásból, s találkozásból áll. Csupa búcsúzásból, s találkozásból áll. Én nem várhatom ki azt a csodát, hogy magadtól menj tovább. Felejts el, felejts el, hogy a csalva szívedben nincs számomra el, hogy a csalva szívedben másnak kellene. Felejts el, felejts el, hogy a csalva szívedben másnak kellene. Csak annak, kinek az esze nem az iskola mellé jár. Róla annyit mégis megtanultam már, csupa búcsúzásból, s találkozásból áll. És nem kérdi, hogy nézik-e vagy sem, legyek a déli bába rónaságon. Legyek a vénföld fekete szívéből egy mély sóhajtás fel a magas égig. Legyek a drót, mint üzenet megy végig, és cseréljenek ki, ha Szeretettel köszöntöm a Balagás ünnepsén megjelent kedves tanárokat, tanulókat, szülőket, hozzátartozókat, és megkülönböztetett szeretettel köszöntelek benneteket, kedves ballagó diákok. Engedjétek meg, hogy ezekben az ünnepélyes percekben magam és tanár kollégáim nevében szóljatok hozzátok. Az ember életében meghatározó szerepe van az ünnepeknek, hiszen az ünnep arra szólít bennünket, hogy emlékezzünk, és emlékeinkből nyerjünk ösztönző erőt, találjunk új célokat. A mai napon átélitek egyik legünnepélyesebb eseményét az életeteknek, amely még csak a kapu a jövő felé. Senki nem tudja, mi vár rátok a kapu mögött, ezt a titkot feltár azonban